Sziasztok! Sziasztok! Isten hozott benneteket Sofra's Horses-nál. Ebben a videóban egy kis rövid körbemutatás lesz a tanyán, hogy most hogy néz ki, és hogy van felépítve az egész tanya. Itt, amit most láthattok, ez a bejárat, ami ott hátul van, és itt van az itt lakó embereknek a kertje. Igen, itt is áll két ló, az Orkán és a Tofifi, mert az egyik ló az a Szaráé, és ő is ebben a házban lakik, és a másik az a Tofifi, az pedig a Violáé és az Andrási, és ők ezért kerültek ide, illetve még itt laknak a kutyák, és a macskák azok a házban laknak, de ők is kijöhetnek, illetve itt van a tyúkol, igen, itt vannak a kakasok, és a tyúkok és a kis csibék, és ott hátul meg vannak a nyuszik, a kisebbek és a nagyobbak, ugye, ez itt meg a Fanniék háza. Igen, és ez ugye a Violáék háza, ezt már ismeritek a nyári táborból, a barna házat is már többször bemutattuk, itt ebben a házban nagyon nem változott semmi, meg itt sem, szóval itt fönt is van a fürdő, és egy hálószoba, és ahol is van egy hálószoba, és a konyha. És ugye ennél a háznál is úgy van, hogy fönn van két hálószoba, egy mosdó, egy konyha, és a nappali, meg kint van még egy étkező. Igen, majd most az étkező, az, mert ugye most két asztal van egymás mellett, és egy kicsit így több hely, igen, hogy szerintünk ez így jobb volt, mert így legalább többen is tudnak egyszerre étkezni. Igen, a gazdák az ételt, hogy mit kéne adni a lovaknak a verseny előtt, hogy jó fel tudjanak készülni a versenyre. Aztán itt van egyszer Tamara és Jack egyik lova, itt van az egyik shetlandi pónink, és a csikója, Cupcake és Foxy. Itt van Zoé két lova, aki éppen itt is van a Zoé. Aztán itt vannak a két új ló, akit úgy hívnak, hogy Champion és Vanilla. Igen, aztán itt a kifutóba van a Lillának és a Mininek a Lilla és a Milának a lova. Végülis több lovuk van, ugye. Itt van a Dakota, Mona, Dixie, Santos, Mini és a Pötyi, illetve még itt lakik egy póni, a Penelope, aki egy iskolaló. Itt van ez a western istálló, ami egy ideje így működik, western istállónként, illetve itt van egy tábla. Igen, ez a heti tábla, hogy ki mikor dolgozik, és ez ugye a gyerekeknek van, és itt vannak ugye a különböző hétek, a B és C hét. Most sajnos innen leesett, de most épp a B hét van nálunk. Igen, és ez úgy működik, hogy a gyerekek, akik erre a napra ki vannak írva, azok kicsit segítenek a tanyamunkában. Most menjünk a western istállótól balra, de itt is van még egy bejárata a tanyától, de most nézzük meg innen balra. Most itt vagyunk a western istállótól balra. Igen, itt ez az egész sor, addig a barna istállóig, mind iskolalovak vannak itt, szóval eléggé sok iskolalovunk van. Igen, most nem fogjuk mindegyiket felsorolni. Itt van két istálló, és ebből a két istállóból ez úgy működik, hogy ide is jöhetnek ki lovak, és innen meg ide is jöhetnek ki lovak, és mehetnek be. Igen, most meg folytassuk ott a póni istállóval. Folytassuk itt a póniknál, ezen az oldalon vannak a setik, a kisebb pónik, ugye, és itt van egy pónibox, ebbe a póniknál is vannak iskolalovak persze. Itt van a Daisy, Brownie, Punch, a Popcorn, és a Aida és a Taco, illetve még itt is van egy póni kifutó,
és itt is állnak ugye még pónik, ahogy az istálló neve is mondja. Aztán itt folytassuk megint balra. Nos, itt ilyen nagyobb istállók állnak, itt egy család áll, ugye a Magic és a Csikói, itt két kanca és a Csikójuk áll, és ott meg a Pongónak a családja, szóval a Pongó, a Perdita és a Szellem. A Perdita és a Szellem az most éppen a nagyobb legelőn van, amit majd később megmutatunk nektek. Igen, illetve itt van még egy állatsimogató, amit egy kicsit el van kerítve azért a tanyától, hogy az állatok ne legyenek zavarva, hanem ez itt fért el a legjobban, és szerintünk ez így nagyon jól néz ki, hogy azért itt vannak az állatok egy kicsit elkülönítve, és itt is van még egy bejárat a tanyán, itt állnak a kocsik, az egyik kocsi most az edzőtelepnél van, ami majd később megmutatunk. Itt van a Zsuzsa kocsija, illetve ott mögötte nem nagyon látni, de ott van a Manfred kocsija is. Aztán itt ez a két istálló. Ez a Sunny klubosoknak az istállója, és a Sunny klubosok azok épp most itt láthatjátok, hogy éppen kilovagolnak. Itt van az Avokádó, a Sarah, a Steffi, Calypso, Sophie, Sophie Prince, és a Zafir és a Diana. Igen, aztán itt is van még egy istálló. Itt nem úgy van beosztva, hogy egy ember lovai vannak, hanem itt ilyen kisebb lovak állnak, akik jobban elférnek ebbe a boxba. Itt van egyszer a Sandra lova, Bianca lova és a Kata lova. Illetve még itt is van egy box. Ebbe a boxba áll Alabárdos, és itt állna a Sztár. És mögötte is van még két box. Inkább kifutónak nevezném. Itt áll a Szélvihar, ott áll a Beauty, az Etna, a Cowboy, az anyukájával, Jackie-vel. Igen, aztán itt ez a sárga istálló box szénatároló mellett vannak még, itt van a ételtároló, A kamerák. igen, az ételkamra. Igen, és itt van még egy ilyen kis, nagyon édes sűn. Így néz ki, neki sajnos még nincs neve. Szóval írhattok esetleg névötleteket, ha van. Kommentben. Igen. Itt vannak a tárolók, ugye a kajatároló, itt a van a kantár kötőfék tároló, és a nyerges. És itt van a tanya kisboltja. Igen. Aztán, mint mindig, legutoljára itt ezen a részen, mert ugye még van az edzőtelep, meg a kifutó, itt van a nagy istálló, amit most így oldottunk meg, hogy egy ilyen L betű szerűben van, hogyha így nézzük, akkor egy L betű. Nem, de valahogy L betű. Hát a egy ilyen, fűvel együtt. Igen. És itt van egyszer a lányok boxa. Igen, itt most bemutatom, így itt van az. Itt van a két testvér boxa. Igen, a két testvér boxa. Igen, itt van Árnyék, ott van a Csikója, ugye a Negro, és itt van meg a Szépség és a Csikója Pearl. Itt van Emily lova Penny, itt van Olivia lova Lady, aztán itt van az Atén, ő a Léna lova. A Léna lova, igen, épp nála áll. Aztán ők itt ketten az Olivia lova. Igen, és ugye itt a felhő, és igen, ott áll az Olivia. És az egyik új még, hogy itt készítettünk ilyen láncokat, amikkel így ki lehet kötni a lovakat az istállóban. A fiúknál is van, csak nekik itt ezen a részen egy barna védő, vagy ilyen gumiszerűség van. Igen, így néz ki náluk. És ezen a részen még áll egy lány, a Stracciatella, és itt van a Justin, ott a Karamell,
a Karamell, King, igen. a Zeus, a Mandula, és itt áll még a Hópihe, Cherry, a Larissa és az Atlanta, illetve itt van a pucolóhely, ami gyakorlatilag csak itt van ilyen igazi pucolóhely, a többi helyen csak ki lehet kötni a lovakat, ott is persze lehet pucolni, de itt van az alappucolóhely, mert itt lehet egy lovat pucolni, ott, itt egyszer, meg ott még. És itt van egy ilyen kis pucolódoboztároló, és most menjünk a edzőtelepre. Igen, itt van az Attila, és ott van a Mila, ugye, épp kocsikáznak. Az Attila egy iskolaló, és nem a Mila lova, de aztán itt van a Viki, a Sztáron. Igen. Itt hátul van a kifutó, itt is van még egy lovas box, illetve még itt van a fedeles, igazából nincs lefedve, de a belső rész, ahol lehet lovagolni, és még egy nagy edzőtelep. Igen, ott hátul. Igen, ott. És igazából így néz ki most a tanyánk. Reméljük, hogy tetszett nektek ez a tanyaséta, és most úgy tudjátok, hogy nagyjából hogy néz ki a tanyánk, és most ezen a tanyán lesz egy ideig videó, még újra úgy döntünk, hogy át nem építjük. Sziasztok! Sziasztok!